Bemutatjuk a Prové Juicert, a professzionális zöldség és gyümölcsfacsarót a mindennapi vitaminadagjához. Egy egész almából pillanatok alatt friss gyümölcslé készíthető. Narancs, kiwi, mangó, szőlő, mindet tökéletesen kifacsarja. A titok egy egyedülálló nemes acélfacsaró, ami minden gyümölcsből és zöldségből kipréseli az értékes vitamint az utolsó cseppig. Az elegáns Prové Juicer megajándékozza önt és egész családját azzal az egészséggel, amire nap mint nap szüksége van. Ne késlekedjen! Ragadja meg ezt a rendkívüli alkalmat, és rendelje meg a professzionális Prové Juicert az összes kiegészítővel és az ajándékóriás sékerrel. Ajándékozza meg konyháját a Prové Juicerrel, és mi is elhalmozzuk önt ajándékainkkal. Mostanában túl sokat eszünk és keveset mozgunk. Éppen ezért nagyon oda kell figyelnünk az egészséges táplálkozásra. A görög dinnye tele van antioxidánsokkal, szabályozza a szervezet savtartalmát. Tessék, néhány másodperc alatt készítettem mag nélküli cukormentes, tiszta dinnyelevet. Pont olyan finom, mint ami ennek kinéz. Isteni! Amikor fáradtak, olyas valamit adhatnak a szervezetüknek, mint a cukor vagy a szőlőcukor, azaz természetes energiaforrás, ami azonnal a véráramba jut. Fogjuk a szőlőt a szárával együtt. Nem kell leszemezni, kimagozni, beletesszük, kipréseljük. A minősége teljesen más, mint a hagyományos gyümölcsleveknek. Szinte nincs is olyan gyümölcs vagy zöldség, amit ne tudnánk kifacsarni. Még a bogyós gyümölcsök sem jelentenek problémát. Az ananász vízhajtó hatású, tele van fehérjével, gyulladáscsökkentő hatású, és még karcsúsít is, kis harspók. Kivágjuk a közepéből ezt a fás részt. Eddig azért nem készítettünk ananászlevet, mert nem volt kedvünk meghámozni. Megfogom, felszúrom a gyümölcsöt, és kipréselem. Néhány pillanat alatt kész van a természetes ananászlé. Ne feledjék, a bolti gyümölcslevek a szervezetre káros anyagokat is tartalmazhatnak. Az egészség a természetből fakad. Mangó tabletták, ananász kivonat tabletták. Igen, aztán beszeded a pektint, majd beveszed a C-vitamint, aztán a vízhajtó gyógyszeredet. Honnan vetted ezeket? Tegnap vettem ki az éjjeli szekrényet fiókjával a hotelszobában. Nagyon köszönöm. Ez egyszerűen pazarlás, ez ne, tudod mennyibe kerültek? Persze, egy kisebb vagyonban, amit a jövőben megspórolhatsz. Remélem is. Fogod a juicert, és friss leveket készítesz magadnak. Tehát, levágod a narancs tetejét, ahogy már egyszer megmutattam, és nem is kell meghámoznod, nem kell előkészítened. A tetőt egyszerűen rányomod az elsőre, szépen bele is szorul. Helyezd rá, csak egy mozdulat, üsd ki belőle a héjat, és már is teheted bele a következőt. Az elektromos facsaródhoz először is konnektort kell keresni, aztán a facsarással a gyerekeket is felébreszted. Már majdnem fél liter narancslevet készítettünk, és az ízéről még nem is beszéltünk. Ez egyszerűen ha szeretnél fenomenális. egészségesebben élni, akkor térj vissza a természethez. Már kész is van, ilyen rövid idő alatt. Fél liter természetesen tiszta, frissen facsart narancslé, néhány pillanat alatt. Werner, én teljesen le vagyok Ezt nem is nyűgözve. csodálom. Bemutatjuk az egyedülálló Prové nemes acélfacsarót. Vitaminban gazdag természetes zöldség és gyümölcslevek az ön egészségéért. Narancs, kiwi, mangó, szőlő villámgyorsan kifacsarva. A lédús dinnyéből másodpercek alatt ízletes vitaminitalt készíthet, a friss ananászból édes nektár lesz. A titok egy nemes acélfacsaró, mely szinte minden gyümölcsből és zöldségből kipréseli az értékes vitamint az utolsó cseppig. Takarítsa meg pénzét, amit drága gyümölcsfacsarógépekre költene, amiket nehézkes kitisztítani, sok helyet foglalnak, és a szekrényben porosodnak. Az elegáns Prové Juicer kifejezetten hely- és energiatakarékos. A finom nemes acél és az ergonomikus tervezés teszi a Prové Juicert esztétikus és tartós gyümölcsfacsaróvá. Az elegáns Prové Juicer 3 részből áll. A nemes acélfacsaróból, mely könnyedén elbánik a puha és kemény gyümölcsökkel és zöldségekkel, a speciális fedélből, mely szinte megragadja a gyümölcsöket, és az ideális méretű tárolóból a kiöntővel. Ha most telefonál és megrendeli a Prové Juicert, ajándékként elküldjük önnek az óriási sékert a praktikus tetővel, a villámgyors italokhoz és koktélokhoz, és az egészséges, frissen készült vitaminitalokhoz. De ez még nem minden. Ha most telefonál és rendel, megajándékozzuk önt ezzel a csodálatos Prové nemes acél dekoráló készlettel is. A pillanatok alatt elkészíthető incsiklandozó gyümölcs és zöldségtálakkal elvarázsolhatja családját, barátait és vendégeit. Különleges akciónk keretében most hihetetlenül kedvező áron lehet az öné a Prové Juicer, az ajándéksékerrel és a különleges dekoráló készlettel. Hívja most telefonos munkatársainkat, és rendelje meg az elképesztő Prové Juicert az egyedülálló nemes acélfacsaróval.
Mi pedig megajándékozzuk Önt a különleges sékerrel és a fantasztikus nemes acél dekoráló készlettel. Ajándékozza meg magát és családját egészséggel, és mi elhalmozzuk Önt csodás ajándékokkal. Prové Juicer, telefonáljon és rendelje meg most!